Azt bizonyára ti is tudjátok, hamarosan hatályba lép az új munkatörvénykönyve. Miért nem volt jó a régi? Ezért a következő két hétben nekünk is meg kell tolni a munkát. Ha én éppen nem leszek tehát pénzen. Ez egyszer, János, jó lenne, hogyha összeszednéd magad. Ezt ne nekem mondd, hanem a vesémnek, meg a májamnak. Azért időnként ezt egy kicsit túlzásba viszed. Az influenza az nektek túlzás? A vesekő az nektek túlzás? Az ebola az nektek túlzás? Mondjuk az igen. Mondjuk az már nekem is. Mennyit volt János tavaly táppénze? 214 napot. De abból 6 munkaszüneti napra esett, igyekszem a megbetegedéseimet a munkarendhez igazítani. És a 214 napból mennyit voltál otthon? 16-ot, a többin bejöttem dolgozni. Ja, meg fertőzni. Miért? Az, hogy összeomlik a keringésem, nem ragályos. Táppénz alatt miért jössz be dolgozni? Mert nem bírom elviselni, anyámat ti sem bírnátok ki vele. Jó, né? Robert. Hogyha táppénzem vagy, akkor maradj otthon. Ne, nincs semmi bajom. Akkor meg ne kérd magad táppénzre. Mert? Azért, mert táppénz címén kevesebb pénzt kapsz, mint a fizetése. Hogy? Hogy én most kevesebb pénzért ülök itt? Igen. És ha hazamegyek, akkor több pénzt kapok. Isten balma. Mert van az az összeg, amiért elviselem anyámat. Ó, de valahogy hülye vagy te. Mennyivel keresek kevesebbet így, hogy táppénzem vagyok? Egy év alatt úgy 320 ezerrel. Jaj. Viszont az irodának 640 ezret spóroltál. Mondd csak, Katalin. Igen? Nem kaphatnám meg valahogy azt a pénzt. Nem, sajnos nem. Nincs rá jogcím, és különben is már elköltöttük. Az én pénzemet? Minek? Abból fizettük a céges karácsonyt. Kihűlt rántott húsokra a pazaroltátok el az én berejtékemmel megspórolt összeget. Meg Imre testőr tanfolyamát is abból fizettük. Na hát, ez több a sok. Robert. Kérem azt a bárdot. Nem adom. Add ide a bárdot. Szerzél magadnak. Nem mondom még egyszer. Akkor nem mondom. Jó, akkor nem mondom. Ilyet egy beteg emberrel. Szia, János. Nem zavarok? Arra a kis időre már nem. Na, baj van? Semmi. Mindenről rendelkeztem. János, mi a gond? Most tudtam meg, hogy az iroda egy év alatt több mint 600 ezeret spórolt rajta. Egy beteg embere. És mi lett ezzel a pénze? Szerinted miből volt a céges karácsony meg Imre testőr tanfolyama? Te szerintem simán kérhetnéd, hogy hozzanak létre egy alapítványt, ami az irodán belüli betegeket segíteni. Az nem lenne rossz. Néhai Tóth János alapítvány. De milyen betegeket? Ha velem történik valami, ti itt maradtok egészségesen. Nem egészen. Timike most égette le a kezét, és én sem vagyok valami jól. Valami baj van? Nem is tudom. El kellene mennem táppénzre. Majd én segítek, ha mi vagy, gyere, ülj le. Nem, szerintem ez nem olyan súlyos még. Nem, ezeket, ez mi az, ami... Ne erőszakoskodj, már vedd le. Például lesz szájpenészre, csak már lejárt mondjuk. Kár lenne, érte? Tényleg ne fáradj, János, egyelőre semmi komoly. Ha nem? Csak úgy általános. Azt ismerem. Az a legrosszabb. Mindened oda van. Szeretném magam kiíratni pár napra, és csak érdeklődnék, hogy te milyen panaszokkal szoktad ma. Az mindig változó. Most éppen reflux volt a vesémben. Aha. De ma már egész jó vagyok. Viszont észrevettem valamit, ami nagyon nem tetszik. Megmutatom, de ígérd meg, hogy nem fogsz úgy rám nézni, mint egy nyomorékra. Megígérem. Abi, ezt nézd. Mit kell nézni? Mit? Vak vagy? Nem látod? Nem egyforma hosszú a kezem. Rosszul tartod. Mit tartok rosszul? Ne idegesítsél, már ilyen rosszul nem lehet tartani, ez magától ilyen. Ezt én is meg tudom csinálni, János. Úristen, ragályos, úristen. Dehogyis, ide néz. Te most szórakozol velem? Dehogyis. De igen, gúnyolódsz egy megrokkant emberen. Szép kis barát az ilyen, mondhatom. Na, hogy nyitom ki? Segítsél, mert egy nyomorék. Ezt nézd. Most ezt nézd. Látod? Pedig jobb kezes vagyok, és egy villanyt sem tudok felkapcsolni. Hát, mit csináltak itt? Jánosnak rövidebb lett a jobb keze. Aha. Idén már senkitől nem fogadok el több táppénzes papírt. Ne csináld már, Katalin, hallod? Ugye az én kezem messzire elér, legalábbis az egyik. Na jó, akkor sem. Katalin, tényleg ne csináld már!
Mikor reggel azt mondtam, hogy a következő két hétben intenzívebben kell dolgozni, nem arra gondoltam, hogy majd bárdal kergetitek egymást. Hát nem kellett volna kergetni, hogyha nem mohan el a végzet elé. Ki akarta vágni az ujjamat? Jellemző, ekkora ügyet csináltok egy kis kergetőzésből, akinek meg igazán nagy baja van, az akár meg is halhat. Most mi a baj? Mi a baj? Ez a baj, tessék, szörnyűködjetek! Hát én ezt rendbe adom egy pillanat alatt! Miért van előrébb a bal kezed? Elvirácska, nincs előrébb, hosszabb! De előrébb van! De nincs! De! János, gyere! Gyere szépen! Állj ide a falhoz, szorítsd neki a lapockádat, így emeld fel a kezedet, ezt így! Tessék, Tamás meggyógyított! Nem élhetem az életem hátra lévő részét egy fallal a hátam mögött. Na jó, elég legyen. Akinek innentől kezdve bármilyen képzelt betegsége van, az ki van rúgva! Ezt a 600 ezer forintot ki fogom préselni Katalinból, és jótékonysági célra fogom fordítani. Tegnap este mindent kitaláltam. Néhai Tóth János alapítvány a betegekért. János, tavaly csak te voltál beteg, Szabin. Hát akkor ugye... Megköszönve az alapítvány támogatását, szépen zsebre rakom a pénzt, és viszontlátásra. És hogy rakod zsebre a pénzt, hogyha az alapítvány Néhai Tóth Jánosról van elnevezve? Az igaz, akkor vegyetek belőle krizantémot a sírba. Orkán, drága barátom, te még élsz, foglalj helyet. De jó kis bot. Hú, a bal kezem ez pont jó. Hát a jobbhoz egy kicsit rövid, de mindegy, ezzel nekem meg kell tanulni együtt élni. De... Igen. Itt vannak a leletek. Kitasd, nézzük csak. Na, mit szólsz? Elmetek tál pénzre? Úristen. Mi a baj? Albert, neked 95 az MCV-d. Az IQ-m nincs benne? Nagyon kérlek, ne hülyeskedj. A kolera nem vicc. Kolera? Főleg nem terhesen. Albert nem lehet terhes. De durva. Ammónia is van a véredben. Az már a vizelet? Tényleg? Székletmintát nem kértek tőled? Nem. Jó, akkor majd szólj ebéd után, ha kimész. Mert ránéznék. Nem hülyeség ez a Néhai Tóth János alapítvány. Gondolj bele, 600 ezer forint, amit én spórolta meg azzal, hogy betegen is bekártam. János, tudjuk, hogy te ugyanúgy vagy beteg, mint Albert. Ne bánt szegény fiút. Napjai vannak hátra péntekig. Miért, mi lesz pénteken? Hát jön a hétvége, és addig már tényleg csak napok vannak hátra. Mondd, János, de őszintén, mennyire súlyos a helyzet? Egész jó, Elvirácska. Nézd, már csak 2,5 centi a különbség. Lábunk kihortam. Én Albertről beszélek, mik az esélyei? Ja, úgy egyáltalán, vagy hogy ezt a mai napot túlélje. Úgy egyáltalán. Jobban örültem volna, ha azt kérdezett, hogy ezt a mai napot túlélje, mert arra tudtam volna igennel felelni. Ilyen komoly? Elvira, Albertnek már csak napjai vannak hátra, ezt a mai napot is beleértve. Katalin ki akarja rúgni? Nem. Ezt nem engedem. Én, mint a Néhai Tóth János alapítvány alapítója, Elvira, Albert remek ember volt, igaz barát volt, és remek kolléga. Nem mondhatunk le róla, Isten nyugosztalja.